Cégünk a Kispatak 2000 Kft. Borsod-Abaúj-Zemplén megyében Sárospataki központtal egy élelmiszer kis- és nagykereskedelemmel foglalkozó cég. Több mint 30 éve már a piacon vagyunk, és ez alatt több mint 300 kollégánk lett, több mint 15 telephelyünk van. A központi raktárunk egy 7000 négyzetméteres logisztikai központ. Konkrétan jelenleg ugye az Asusnak az E1 típusú all-in-one eszközéről kell beszéljünk. Hátulján pontosan azok a portok, pontosan azok a kimenetek vannak, amire nekünk szükségünk van, de nem csak fasszákban, hanem hűtőraktárban is használjuk. Munkaidő nyilvántartásra, árellenőrzésre, mérlegfunkcióként, pénztárban, logisztikai helyeken, egyszerűen csak grafikonok ábrázolására. Sárospatakon vagyunk, a Kispatak 2000 Kft. Egyik kis kereskedelmi egységében. A számítógépnek az összes portját kihasználjuk ebben az üzletben. A két soros portot, a két USB portot, ugye a vonalkódolvasók és mérlegek esetén miatt, illetve a HDMI portot is a másodlagos vevőkijelző miatt.